We don't want to hear the story of your girlfriend, your fiancé, your wife. Nem szeretnénk hallani az egész történetet a barátnődnek, a feleségednek, a rokonodnak. And a long story. És a hosszú történetet. Get to the point and ask the question quickly. Térj a lényegre és gyorsan mondd el azt, mit szeretnél kérdezni. And we'll try and do the same. És mi is megpróbáljuk ugyanezt tenni. So that we can get as many questions as possible. Hogy minél több kérdést tudjunk lefedni. Now this is a logistical nightmare. Ugye ez egy logisztikai őrültekháza. Because we have two mics. Mert két mikrofon van. And not enough translators. És nincs elég tolmácsunk. But somehow God's going to make it work. De valahogy működni fog a dolog. All right? Okay? We're good? So who's got the first question? Ki az első kérdés? That's going to need to run. No, we'll go to that. Do you face a lot of resistance from Christians when you combine all of these things? Do you face a lot of resistance or persecution, and why? Can you repeat the question? Lily, you repeat the question. Oké, tehát nagyon sok ellenállásba ütköztök-e, amikor... Like resistance, like do you get persecuted by other Christians? Tehát üldöznek-e titeket más keresztények? In the way they preach the business. Úgy, amikor az üzleti világról beszéltek és az üzletről prédikáltok. That's a great question. Take it. Sure. Yeah, yes, we do. Igen. Because a couple of things that the church has not been comfortable with. Vannak dolgok, amivel a keresztény egyház nem kényelmesen tekint rá. Is Christians in business. Ezek a keresztények az üzletben. There's been a thought that business was dirty. Ez olyan, mintha az üzlet az egy ilyen szennyes dolog lenne. That money was dirty. Hogyha a pénz szennyes lenne. That God's only focused on church things. Hogy Isten csak a gyülekezeti dolgokra fókuszál. So when you begin to talk about, the supernatural in all of life, úgyhogy amikor elkezdesz beszélni a természet fölöttiről az életed minden területén, you're pushing against a religious prejudice. Akkor egy vallásos ellenállás, előítélettel szembe mész. That has been built in the minds of many people for, the last couple of hundred years. Mi az elmúlt pár száz évben nagyon sok ember fejében felépült. But the interesting thing is that it's only been the last couple of hundred years. De tudod, az érdekes dolog az, hogy ez csak az elmúlt pár száz évben volt így. That this separation has been commonly believed. Hogy ez az elválasztást nagyon sokan elhitték. For many years, especially the early church, but then even in the Middle Ages. A korai egyházban és egész még a középkorban is. The church or spirituality was in everything. A gyülekezet, a szellemiség az mindenhol ott volt. So yeah, there's a lot of persecution, but the church is learning how to think in this bigger box again. Igen, nagyon sok üldözés van, de a gyülekezet kezdi megtanulni, hogy tud ebben a nagyobb dobozban gondolkozni és élni. Can I ask you a couple of questions by way of answering? Kérdezték egy pár kérdést, úgyhogy megválaszolom a válaszként. Aaron, could you stand next to her so you can translate her answer? I ask you a couple of questions, so in the by way of answering for you. Úgyhogy feltennék egy pár kérdést, úgyhogy így válaszolnék neked. Have you enjoyed today? Élvezted a mai napot? Yes. Igen. Have you learned something new? Yes. Tanultál valami jót? Természetesen, igen. Have you had a fresh revelation from God? Volt egy friss kijelentésed Istentől? Yes, that this is normal because I've heard it from God, but I've never seen it in anything, anywhere, in all of business, and I felt like God's heart is in this. You probably need to stop because he's going to translate that. Igen, tehát erről tudtam már, de soha nem láttam még senkit, aki ezt meg is valósítottam, ha tudtam volna ülni gyakorlatban. There's a biblical principle. Van egy bibliai alapelv. It says the truth will set you free. Az mondja, hogy az igazság szabaddá tesz. God is focused on the local church. Isten a helyi gyülekezetre koncentrál. But he loves business. De szereti az üzletet. And government. És a kormányzatot. And finance. És a pénzügyeket. And the arts. És a művészetet. And community. És a közösséget. And family. És a családot. He loves it all. Mindent, az egészet szereti. He created it all and everything in it. Mindent ő teremtett, és ezek mind benne vannak. So I'm standing up for a good fight.
Úgyhogy felállok ezért a jó dologért. And as more and more people come on the journey, És egyre több ember indul el ezen az úton. I believe we'll start a movement that will change the world. Hiszem, hogy egy olyan mozgalmat indítunk el, ami megváltoztatja az egész világot. So one of the prophetic words I got just as we were starting Amsterdam, Az egyik profétai szó, amit éppen most kaptam, mikor elindultunk Amsterdamból, from one of my intercessors, az egyik közbenjárótól, and this goes for all of you. ez mindannyiótoknak szól. The word was, be mindful of the city that you are in. Hogy figyeljetek oda arra a városra, ahol vagytok, For I, the Lord your God, mert én a ti Istenetek is about to apply a radical change. Egy radikális változást fogok hozni benne. And finances and provision És a pénzügyek és az ellátás about to pour into the local church fognak beömleni a helyi gyülekezetekbe, and the global church és a világ szintű gyülekezetbe is. in an unprecedented manner. Egy eddig nem megtapasztalt módon. For I'm spreading my love across the world, Mert az én szerelmemet kiöntöm az egész világra, and I'm giving you the tools to do it with. és megadom nektek az eszközöket arra, hogy ezt véghez vigyétek. Charles, you've talked about the bird of paradise shitting on your head. What has helped you in situations where the expectations that you had that God was moving in a certain way, when they failed, and at the same time all your discipline, have you had a time where all your disciplines also got distraught and you just basically feel like you sit down and can do nothing? Well, Tehát, hogy voltál, ugye arról beszélt, hogy milyen az, amikor a fejedre tojik egy madár, és annyira elcsüggetsz, hogy semmihez nincs már kedved, hanem csak leülnél legszívesebben, és mindent hagynál, abba hagynál, és kész, ennyi volt. Well, thank you for the question. Köszönöm a kérdést. And I hope that the same bird pooped on your head too. És remélem, hogy az a madár kakét rá a fejedre is. Okay. No, first off, I'm strong in my faith. Elég erős a hitem. And that's why I do that role, because it's not always going to succeed. Ezért csinálom meg ezt a bukfencet, mert nem mindig fog sikerülni. But that world out there says it's always going to be good. De a világ kint azt mondja, hogy mindig jó lesz. You're going to be the best person. You're going to become the star. Te leszel a legjobb ember, te leszel a sztár. Your business is always going to flourish. Az üzleted mindig jól fog menni. And Jesus tells us És Jézus megmondja nekünk, it's not always going to go that way. hogy ez nem mindig fog így So you menni. have to keep the faith. Úgyhogy meg kell tartanod You a have to keep hitet. strong. You got to, just what I said, Erősre kell maradnod, ahogy mondtam. the devil's going to laugh Az ördög nevetni when fog, we don't get together. amikor mi nem jövünk össze. And the devil's going to jump for joy És az ördög örvendezni fog örömében, when we don't read our Bible. amikor nem olvassuk az igét. So for me, Úgyhogy számomra the devil already is going to lose, az ördög mindig because veszít. we're going to have eternal life with God. Mert örökkévaló életünk van Istennel. So when I get a setback, I don't get the client, Úgyhogy amikor nem kapom meg azt az ügyfelet, vagy hátráltatásban vagyok, I lose money, vagy pénzt veszítek, I miss my flight, nem érem el a repülőt, then I just find out, why is God doing that for me? akkor megkérdezem, hogy Isten miért csinálja ezt most velem. I mentioned about my family. I don't turn to God and say, God, why did you do that? Ja nem kérdezem meg. Tehát most beszéltem, hogy mi történt a családomban, nem tettem fel Istennek azt a kérdést, Isten, miért csinálod ezt? I turn to God Odafordulok Istenhez, and I ask, what can I do for you? és azt kérdezem, hogy mit tehetek én érted? How can I use this situation Hogy használhatom ezt a helyzetet arra, to glorify your name, Lord? hogy a te nevedet megdicsőítsem, Uram. I don't give Satan nothing. Nem adok a I don't even sátánnak like to talk semmit. about it, but Nem is vagyok hajlandó beszélni róla. Next question. Következő kérdés. You have a whole lot going on throughout the week. How do you cope with the pressure, and when do you decide to have a rest? So specifically, do you have Shabbat? Do you have a day of rest each week? Hát sokat vagytok úton, sokat szolgáltok, hogyan tudtok pihenésre időt szakítani? Van egy nap, egy sabbat, egy szombatnap, amikor pihentek például, vagy hogyan tudjátok kipihenni magatokat?
That's a simple answer for me. Ez számomra egy nagyon egyszerű válasz. In business and in ministry, you have a lot of pressure. Mind az üzletben, mint a szolgálatban nagyon sok nyomás van. To-do lists, responsibilities, etc. Tudólisták, felelősségek, stb. Like I said before, intimacy with the Lord is the number one thing. Ahogy mondtam korábban, az Úrral való intimitás az az első számú dolog. Quite often I will take a day out of my week just to spend with the Lord. I'll take a day out of the week to spend with the Lord. Sokszor egy héten egy napot elkülönítek arra, hogy ezt az Úrral töltsem. And that's a refreshing time. És ez egy nagyon felfrissítő időszak. So if you think about Jesus, hogyha Jézusra gondoltok, he had so much pressure on him day to day. Minden nap rengeteg nyomás volt rajta. That he always retired to the mountain. De ő mindig elvonult a hegyek közé. For time with Jesus, for time with God. Hogy Istennel időt töltsön. I think we've been taught in our culture. Úgy gondolom, hogy a kultúránkban arra tanítottak minket. That our to-do lists and our stuff is more important. Hogy a to-do listáink és ezek a dolgok sokkal fontosabbak. You know, my business partner is a billionaire. Az üzleti partnerem egy milliárdos. And he had business partners many years ago. És voltak üzleti partnerei évekkel ezelőtt. And they complained at him because he would take a day out every week to spend with the Lord. És ezek az üzleti partnerek panaszkodtak rá, hogy egy héten egy napot elkülönített az Úrral. At that point, his business was worth about 100 million. Ebben az időszakban az ő üzlete körülbelül egy 100 milliárdot ért. And they said, what are you doing taking a day out and spending it with the Lord? Miért foglalkozol azzal, hogy egy egész napot kiveszel és az Úrral töltöd? That's ridiculous. That's stupid. Ez nevetséges, ez butaság. And they were Christian. És ők keresztények voltak. Because they didn't understand the value of intimacy with the Lord. Mert nem értették, hogy mi annak az értéke, hogy intimitásban vagy az Úrral. Because when you have intimacy with the Lord, He speaks to you. Mert amikor intimitásban vagy az Úrral, akkor ő beszél hozzá. And you can make important decisions about your business and your career. És akkor tudsz fontos döntéseket meghozni az üzleteddel kapcsolatban és a karriereddel kapcsolatban. Those same business partners now. Ugyanazok az üzleti partnerek most met him recently. Mostában találkoztak vele. And they said, how did you go from 100 million to a $1 billion business? Bocsánat, akkor 100 milliós dolláros üzlete volt, hogy jutottál el egy 100 millió dolláros üzlethez, egy $1 milliárd üzlethez? What was your strategies and what were, you know, what was all the technical stuff that you did? Mi volt a stratégiád, mi volt azok a technikai dolgok, amiket csináltál? He said it wasn't any of that. Azt mondta, hogy ebből semmi. He said the number one thing was intimacy with the Lord. Azt mondta, hogy az első számú dolog az intimitás volt az Úrral. The very thing he said that you persecuted me on. Az a dolog, ami miatt ti üldöztetek engem. Was the very thing that has released me into a new level of prosperity. Az szabadított fel engem a prosperitásnak egy újabb szintjére. To fund the kingdom of God. Hogy tudjam Isten királyságát pénzügyileg támogatni. Azt szeretném megkérdezni, hogy Ausztráliában zajlik ez a nagy tűz, és mit gondoltok róla, hogy ez miért van, illetve az 1 Mózesben is van, hogy amikor Ábrahám megtudta, hogy Lótot és családját ugye megtámadták, elrabolták, akkor nem csak imádkozott, hanem fogta azt a kevés 300 embert, útnak indult, és Isten segítségével kiszabadította, hogy ti mit tesztek ez ellen. Igen, ezzel a környezet. Igen, igen. Okay, she said that there is this huge fire in Australia, and the first thing it was your opinion about this whole thing is fire, the fires in Australia, and what do you do about this? And she brought up the example that when Abraham went after the Midianites with 300 people and he won over them. And so, like this, what do you do? My answer is, don't believe everything you read in the newspaper. Az első válaszom az, hogy ne higgyetek el mindent, amit az újságban olvastok. The international reporting on the fires in Australia. A nemzetközi jelentések a tüzekről Ausztráliában Had pictures of all of Australia on fire. azt mutatták, hogy egész Ausztrália tűzben ég.
All of Australia was not on fire. Nem égett tűzben egész Ausztrália. Parts of Australia were on fire. Részei tűzben voltak. They were indeed devastating bushfires. Ezek tényleg pusztító bozótüzek voltak. And they burnt a lot of land. És nagyon sok területet felégettek. And lives were lost. És életek vesztek el. And houses and property were lost. És házak tűntek el és égtek el. And apparently 500 million kangaroos and koalas. És tényleg 5 millió kenguru és koala halt meg. I don't know who counted that. Nem tudom, hogy kiszámolta meg őket. I just went whatever. Hát igen, valószínűleg. Yeah. And so, whilst there were fires there, tehát, hogy voltak a tüzek, I don't believe it was a vengeance act of God. De nem gondolom, hogy az Istennek a büntetése lett volna. As some people would have a say. Ahogy néhányan mondják. I believe it was a natural occurrence. Úgy gondolom, hogy ez egy természetesen megtörténő dolog volt. Which happens in a dark brown, a dry land. Ami egy nagyon kiszáradt területen meg szokott történni. I don't think there was anything spiritual about the fire. Nem gondolom, hogy bármi szellemi tartalma volt ennek a tűznek. Yet I do think there's something spiritual that will come from the fire. De hiszem, hogy valami szellemi dolog ki fog nőni ebből a tűzből. Like from the fire in Australia that the world was reporting on. Mint a tűzből, ahogy a világ ezt jelentette. I believe that's a fire that we carry. De hiszem, hogy ez a tűz, amit mi hordozunk, that the world will report on. Ez egy olyan tűz, amit szintén fog jelenteni a világ. We don't yet have a band of 300 coming with us. Még nincsen meg az a 300, aki velünk jár. But I think pretty quickly people will be joining what we're doing. De hiszem, hogy elég gyorsan emberek fognak csatlakozni ahhoz, amit csinálunk. Does that help? Ez segített? Szeretném megkérdezni, hogy hallottunk 3 szintről, ugye a harmadik szint volt a természet fölötti, és meg lehetne kérdezni, hogy az a 2 szint, ami kimaradt, az melyik? You have spoken about 3 levels, and then you mentioned that there are 2 more levels, level 4 and level 5. What are those levels? No, what I said was that there are, in level 3, azt mondtam, hogy a 3-as szinten, to operate in the supernatural, hogy itt működjünk a természet fölöttiben, there are 5 layers. Annak 5 rétege van. I will. What I'll do is I'll speak on that tomorrow. De erről fogok holnap beszélni. So that you know, the last 20 years of my life az életem utolsó 20 éve has been coaching business people. Arról szólt, hogy üzletembereknek adtam tanácsot. People in the marketplace. Azoknak, akik az üzleti világban éltek. How to become strong in operating in level 3. Hogy tudnak erősek lenni abban, hogy ebben a 3-as szinten működjenek. So I'll share that tomorrow, rather than try and unpack it in 1 minute here. Most ezt nem próbálnám egy percben kifejteni, holnap erről fogok beszélni. Because I know even in Amsterdam people were very curious. Mert tudom, hogy Amsterdamban is azok nagyon kíváncsiak voltak ezzel kapcsolatban. For handles for the level 3. Hogy meg tudják fogni ezt a 3-as szintet valahogy. So I want to honor your question but I'll speak about it tomorrow. Is that okay? Tehát tiszteletben adom a kérdésedet, de ha lehet, akkor erre holnap válaszolnék. Jó? Great. So I have a couple of friends who stopped what they were doing professionally because Christian brothers and sisters wanted to get advantage of them to like give me some discount because I'm a brother or do it as a ministry for free, and in the end they couldn't even pay their bills and they totally left what they were doing. What would you say to them to get back to their call, and how can you change a toxic culture like this among Christians? Were you here for my session this morning? Were you here for my session this morning? Tehát, ha jól értettem, hogy ismerőseik, barátai, keresztény embereket abba hagyták azt a munkát, azt a közeget, ott hagyták azt a munkát, amit csináltak, mert más keresztények azt tanácsolták nekik, hogy hagyják ugye ezt el, és és kihasználták őket pénzügyileg, tehát azért mondták, hogy mivel tesó vagy, ezért adjál nekünk kedvezményt, meg csináld meg ingyen a dolgokat, tehát, és hogy lehet ezt a toxikus, mérgező kultúrát megváltoztatni. This morning I talked about toxic cultures. Reggel beszéltem a mérgező kultúrákról.
the toxic culture of the world a világ mérgező kultúrájáról, is based on greed, fear and corruption. Hogy ez a mohóságban, a félelemben és a korrupción alapul. And we're talking about running kingdom businesses here. És mi arról beszélünk itt, hogy a királysági üzleteket alakítunk ki. To be a kingdom business, we also need to be kingdom customers. De ahhoz, hogy királysági üzletemberek legyünk, ahhoz királysági vásárlóknak is kell lennünk. In 2 Chronicles 21:24, a 2 Kronika 21-24-ben King David, when he was purchasing land, Dávid, amikor földet vásárolt, said, I will pay full price. Azt mondta, hogy a teljes árat ki fogom fizetni. And not take a discount. És nem fogadom el a kedvezményt. As kingdom people, királysági emberként, we need to stop asking for discount upon discount upon discount. Abba kell hagynunk, hogy egyre árcsökkentéseket kérjünk folyamatosan. In our businesses, we need to supply goods. A mi üzleteinkben, a vállalkozásainkban kell, hogy árut átadjunk. That are a quality product for a fair price. És olyan árukat kell biztosítanunk, ami minőségi árucikkek egy megfelelő, egy tisztességes áron. And if you do that, you'll never have to go on sale again. És hogyha ezt megcsinálod, akkor soha többé nem kell kimenned az üzletből. We need to stop beating each other down for price. És akkor nem kell azt nézned, hogy hol kapsz kedvezményt, és akkor abba hagyhatjuk, hogy egymásnak leverjük az üzletét, az egyre kevesebb árt akarunk. My advice to your friends De a tanácsom a barátaidnak, is get back and find what their assignment is. Hogy menjenek vissza és találják meg, hogy mi a feladatuk. And get back and do it. És menjenek vissza és csinálják azt. People will fail in business. Emberek el fognak bukni időnként az üzletben. If Ruff hadn't completed his little somersault, he still would have had to get back up. Hogyha Ruff nem tudta volna a bukfencét befejezni, akkor is fel kellett volna keljen a földről. Not all the businesses I've done have worked. Nem minden üzlet, amit én elkezdtem, működött. Not all the businesses that Dave and Dave have done have worked. Nem minden üzlet, amit elkezdett a két David, működött. We've lost money. Vesztettünk el pénzt. We've been stolen from. Loptak tőlünk. We've been cheated. Megcsaltak minket. But when you've got a call to build a kingdom business, de amikor elhívásod van arra, hogy egy királysági üzletet építs fel, you best go out and do it. Akkor jobb, hogyha csak mész és csinálod. You know, it's a very important question. Ez egy nagyon fontos kérdés. Because if I rob you, mert hogyha megrabolok téged, I misrepresent the king. Akkor én rosszul bemutatom be a királyt. Like I think that Christians should give the best products. Úgy gondolom, hogy a keresztényeknek kellene a legjobb árucikket biztosítani. Charge a fair price. Egy tisztességes árat kérni. And not give a discount to their Christian brothers. És nem adni kedvezményt a keresztény társaiknak. Because at the end of the day, we're all doing kingdom business. Mert a nap végén mindannyian királysági üzletet csinálunk. If you need a discount to buy something, hogyha arra van szükséged, hogy kedvezni kapjál azért, hogy megvegyél valamit, it means you can't afford it. Akkor az azt jelenti, hogy nem engedheted meg magadnak. And so you shouldn't buy it. És akkor nem kéne, hogy megvedd. I tell you why this I'm struggling here because küzdök itt. Because the people that have stolen from me, mert azok az emberek, akik tőlem loptak, is not the world. Az nem a világ volt. It was other Christians in business. Hanem más keresztények voltak a vállalkozások. And I got mad at God. És én akkor dühös voltam Istenre. And God told me I didn't steal from you. És Isten azt mondta nekem, hogy én nem loptam tőle. Some of my kids did. Egyik gyermekeim tették. Because someone taught them the wrong way. Because someone taught them the wrong way. Mert valaki rosszul tanította őket. So I feel for your friends. Úgyhogy érzem a barátaidnak a problémáját. The problem with quitting, de a probléma az, hogy abba hagysz valamit, is that at the end of the day all you have is quit. Mert akkor a nap végén semmi más nincs, csak az, hogy feladtad. Failure is not the end. De amikor elbuksz valamiben, az nem a vége a dolgoknak. Unless you make it. Ha csak te úgy nem döntesz, hogy ez a vége. There's always more money. Mindig van több pénz. You just got to get up again. Csak fel kell állnod újra. You know, so I'm really passionate about this. We need to do business a different way. És tényleg szenvedélyes vagyok ezzel kapcsolatban, mert máshogy kell csinálnunk az üzletet. David Leslie is going to talk tomorrow about trading God's way. David Leslie fog holnap beszélni arról, hogy kereskedjünk Isten módján. It's really going to help the room. És nagyon fog segíteni. Yeah.
Következő kérdés. Sokan várják, vagy profétálják, illetve a világnézett emberek is számítanak, vagy számításba veszik a gazdasági válságot, ami állítólag rosszabb lesz, mint a 29-es gazdasági válság volt, hogy mi erről a véleményük, hogy van, aki nem fektet be pénzt, mert nem szeretné elbukni, tehát értékmegőrző dolgokba fekteti a pénzt, vagy pedig üzletbe, tehát a véleményüket szeretném. Okay, many people talk about the recession coming, and some people even say or prophesy that it will be even worse than the Great Depression was. And many people advise that you should not put your money into banks, you have to find alternative investments or put your money into businesses. What is your opinion about this whole thing? I don't think anyone knows when the next great recession is coming. Úgy gondolom, hogy senki nem tudja igazából, mikor jön a következő válság. But if history is correct, there will be something in the future. De hogyha ez korrekt, valami fog lesz a jövőben, ez biztos. You like that one? Yeah, it was a good one. My thing is a recession brings opportunity for Christians to prosper. De én úgy gondolom, hogy egy válság egy lehetőséget jelent a keresztények számára, hogy bővölködjenek. If we seek the wisdom of God, hogyha mi keressük Istennek a bölcsességét, it's an opportunity for us to actually bring in wealth. Akkor ez egy lehetőség számunkra tulajdonképpen, hogy gazdagságot és vagyont hozzunk be. When you think about a recession, there's many industries you can go into. Hogyha a válságról beszélünk, nagyon sok iparágról beszélhetünk. They're still very buoyant in a recession. Could you repeat that? Sorry, in a recession, there are industries that are still very buoyant. Strong. Tehát, hogy vannak olyan iparágok, amik még egy válság esetén is nagyon erősek maradnak. So it's an opportunity for us to actually, create business and prosper. Úgyhogy ez egy lehetőség számunkra, hogy igazából üzletet csináljunk és jövedelmező vállalkozásokat csináljunk. There's plenty of opportunities and plenty of industries that we can seek out during that time. Rengeteg lehetőség van és rengeteg olyan iparág van, amiben van keresni valónk ilyen időszakokban. And it's dependent on the country, the location and the culture. Ez mindig függ az országtól, a helytől és a kultúrától. So it's hard to answer and say you should invest in this or this. Úgyhogy most nehéz lenne azt mondani, hogy ebbe vagy abba kell befektetned. Because it depends on your personal situation and circumstances. Ez függ a te személyes helyzetettől és körülményeitől is. But I believe as kingdom men and women, de úgy hiszem, hogy királysági férfiakként és nőként, that when we do God's will, God's way, amikor mi Isten akaratát cselekesszük az Isten módján, we can prosper during those times. Akkor még ezekben az időben is tudunk bővölködni. You know, Boaz in the Bible, Boaz például a Bibliában, he was prospering in the middle of a famine. Ő az éhezés közepén volt egy gazdag ember. And the question is, you have to ask why. És a kérdés, amit fel kell tenni, hogy miért? And you'll find the answer out tomorrow. És holnap meg fogjátok kapni erre a választ. The other point that I would make. A másik, amit szeretnék én is meg kihangsúlyozni, is that József came into 7 years of famine. A 7 éves éhezés időszaka előtt jött. But he prepared the vats and the barns beforehand. De előtte ugye elkészítette a raktárakat és mindent. And in 7 years of famine, és aztán jött a 7 éves éhezés. Egypt became the most wealthy nation in the world. És ez alatt a 7 éves éhíség alatt vált Egyiptom a világ leggazdagabb országává. So we have a choice. Úgyhogy választásunk van. We can go to fear. Bemehetünk a félelembe. There's a recession coming and things are going to collapse. Jön a válság, össze fognak dőlni dolgok. Remember, fear has 2 nasty bedfellows. És a félelemnek van még 2 másik cinkostársa. Greed and corruption. A mohóság és a korrupció. Or we can go to God's way.
Vagy átmegyünk az Isten útjára, and have 100% faith and trust in God, és 100%-os hitünk és bizalmunk van Istenben, and go to caring, sharing and prosperity for all. És átmegyünk abba, hogy törődünk a másikkal, megosztjuk a dolgokat, és mindenki számára a jólét felé mozdulunk el. Let me ask a question. Hadd kérdezek egy kérdést. If you think there's a recession coming, Hogyha úgy gondolod, hogy jön egy válság, have you prepared the vats and barns elkészítetted te is a raktárakat? so that you might be able to help your brother out? Hogy te képzeled meg kisegíteni majd a testvéredet abban az időben? I have a dream to set up a bank Van egy álmom, hogy kialakítsak egy bankot. that does home mortgages, Tehát az, home loans, borrows money for homes. ami lakáshiteleket ad, hitelez. But I want to do it the biblical way, De én a bibliai módon szeretném ezt csinálni, where there is no interest. ahol nincs százalék, kamat, And we help people pay those loans, the money that they've borrowed out in 6 years. és reméljük, hogy az emberek akkor 6 év alatt vissza tudják fizetni ezeket a hiteleket. Can you imagine what that will do to society? El tudjátok képzelni, hogy ez mit csinálna az egész társadalommal? I'm not there yet. Még ott nem vagyok. It's still a dream and a vision. Ez még mindig egy látás, meg egy álom. But are you prepared? De te készen állsz? And if you think there's a recession coming, És hogy úgy gondolod, hogy jön egy válság, have you inquired of the Lord what you can do megkérdezted az Urat, hogy te mit tehetsz? to make money or to prosper in the time of the recession? Hogy pénzt tudják keresni és bővölködjél majd a recesszió időszak alatt? And we'll cover more tomorrow on that too. Mi többet fogunk erről holnap beszélni. Next question. Következő kérdés. A man from the Ukraine. Thanks for introduction. Good question, or maybe not so much. Disregarded if you will cover it tomorrow, but how do you approach financial planning, especially for the personal finances? Do you have some kind of routine? Do you listen to the Holy Spirit, or do you have some kind of a prepared kind of way you do it? Oké, ha jól hallottam, hogy majd holnap még biztos lesz erről szó, de hogy egyszerűen csak a befektetéseket, vagy a pénzkezelést azt hogy intézitek, hogy mindent a Szent Szellemtől megkérdeztek, és amit ő éppen akkor mond, azt csináljátok, vagy azért vannak valami módszerek, amiket követtek? Can we just get a bit of clarity on your question? Yeah, sure. Because we're debating what that is between us. Are you saying how do you budget, how do you control, how do you steward your own money? Or should you go to a financial plan? No, it's a question for him to answer me. Or should you, or are you talking about should you go to a financial planner who does investments for you? No. First, just starting your finances. How do you plan your own finances? Personal finances? Carefully. Óvatosan kezelem a saját pénzügyeimet. Let me help you here a little bit, brother. He's honest. I think that some people use prayer Vannak, akik az imádságot használják, because they want to be lazy. mert lusták akarnak lenni. I think that we're supposed to be wise. Úgy gondolom, hogy bölcseknek kell lennünk. And the first form of prosperity És az első szabálya a bővölködésnek is not money, az nem a pénz. it's knowledge. Vagyis az első formája a bővölködésnek nem a pénz, hanem az ismeret. People aren't poor because there's a lack of enough information Az emberek sokszor azért szegények, mert kevés információval rendelkeznek. with regards to financial management. Pénzügyi menedzsmenttel kapcsolatban. People are poor, and many people are unnecessarily poor Nagyon sokan szükségtelenül szegények, because they violate financial principles. mert ők megszegik a pénzügyi alapelveket. And if they're Christians, És hogy ők keresztények, they blame the Holy Spirit. akkor ezt a Szent Szellemre kenik. So I believe in supernatural wealth. Hiszek a természet fölötti bővölködésben. But you've got to build on the foundation of great financial knowledge. De kell, hogy a jó pénzügyi ismereteknek az alapjára alapozzunk. Then have financial disciplines.
és hogy a pénzügyi fegyelmezettség önfegyelem alapjára. And then you can enter into supernatural dynamics with regards to managing your money. És akkor utána beleléphetsz a természet fölöttibe a pénzügyek tekintetében. Does that make sense? Ez válaszol? Okay. I've got more than one word to share now. Azért most már több is van, mint egy szó, amit megosztanék veled. Everyone has a genetic ceiling. Mindenkinek van egy ilyen genetikai plafonja. And what I mean by that is you have a genetic capacity to build a business or prosperity to a certain level. Erre arra gondolok, hogy mindenkinek van egy genetikailag bekódolt plafonja, ameddig fel tudsz építeni egy üzletet, hogy amilyen gazdagságra mondjuk el tudsz jutni jólétre. So for some people your genetic capacity might be $30,000 a year. Lehet, hogy valakinek ez $3,000 egy évben. For other people it might be $1 million. $30,000, bocsánat. Lehet, hogy valakinek egy $3 millió. But when you do God's will, God's way, de amikor az Isten akaratát Isten módján csinálod, that genetic capacity changes. Akkor ez a genetikai kapacitás megváltozik. So to give my example, hogy az én példámat nézzük. For years I had a ceiling. Évekig megvolt nekem ez a plafon. Okay, I couldn't break through about $150,000 a year. Körülbelül évi $150,000 nem tudtam egyszerűen fentebb menni, nem tudtam áttörni ezt a plafont. No matter what I tried. Teljesen mindig próbáltam. Tried everything. Mindent kipróbáltam. Tried all the techniques, marketing, a whole pile of stuff. Technikákat, marketinget, mindenen végigmentem. But when I really understood God's will, God's way, de amikor igazán megértettem az Isten akaratát és Isten módján, that genetic capacity was broken. Akkor ez a genetikai kapacitás, ez a plafon I broke through the ceiling. Áttörtem a plafont. And then moved into millions. És akkor beléptem a milliók kategóriájába. My business partner had a genetic capacity of about $2 million a year. Az én üzleti partneremnek ez a genetikai plafonja, ez kb. $2 millió volt egy évben. He couldn't break that ceiling. Ő meg ezt nem tudta átlépni. But when he truly did God's will, God's way, de amikor ő is elkezdte igazából Isten akaratát, Isten módján csinálni, there was an extreme acceleration of wealth. Akkor egy extrém felgyorsulás és gazdagság jött. The supernatural starts to work. A természet fölötti elkezd dolgozni. And you got to understand this, okay? És ezt meg kell, hogy értsétek. God's not going to allow you to break through that ceiling just so you can have millions of dollars. Isten nem fogja hagyni, hogy áttörd ezt a plafont csak azért, hogy legyen több millió dollárod. It has to be, the reason he does that is it's attached to the assignment. Amiért megteszi, az a te feladatodhoz kötődik. My business partner has a vision to create sheep nations around the world. Az én üzlettársamnak az a víziója, az a látása, hogy bárány nemzeteket teremtsen a világon. It requires billions of dollars. És ehhez több milliárd dollár kell. So think from God's perspective. Úgyhogy gondolkozz Isten szemszögéből. If he's doing God's will, hogyha ő Isten akaratát cselekszi, and he's doing it God's way, és az Isten módján cselekszi, then God will apply the favor, akkor Isten meg fogja adni a jó indulatot, and he can attract that favor, és akkor ő tudja vonzani ezt a jó indulatot, because he's doing the assignment the Lord had asked. Mert azt a feladatot csinálja, amit az Isten kért tőle. But if you're sitting at home and you just want new cars and new houses, de hogyha csak otthon ülsz és akarsz új házat, új kocsit, and you're not doing God's assignment God's way, és nem az Isten akaratát és nem az Isten feladatát az ő módján csinálod, you'll stay underneath that ceiling. Akkor ez alatt a plafon alatt fogsz maradni. Does that make sense? Ez így mutatja? Okay. We're going to do one last question. So egy kérdés még. And then just before you ask your question, because there was other people who put their hands up. De miért megkérdeznéd? Mert többen is feltették a kezüket. No, it's your, write your questions down. Kérek, akik még feltettétek a kezeteket, írjátok le a kérdéseiteket. Because we're going to start tomorrow morning with questions and answers. Mert holnap reggel is kérdés-válasszal fogunk kezdeni. Because we fully expect that from today, mert azt vártuk a mai naptól, you're going to go back to your home, your hotel, whatever. Este úgyis hazamentek. Okay. Oh, yes, I want to know something more about that. És akkor még eszetekbe fog jutni, hogy hú, még erről is szeretnék hallani. So after worship tomorrow we'll start with another question and answer. Holnap reggel, a dicsőítés után egy újabb ilyen kérdés-válasz időszakkal fogunk kezdeni. Jó? So, please.
Thank you. Maybe it's a definition question, because I was kind of irritated when you said that God's favor is only dependent upon the assignment and not on the person. And maybe because I'm German mother tongue, so maybe that's the problem. But in my Lassíts, please. Can you stop just? Oh, sorry. Köszönöm. Én elmondom. Tehát, hogy az volt a kérdés, hogy amikor mondtad azt, hogy az Isten jó indulata az a feladathoz kötődik, és nem pedig a személyhez, ez egy kicsit így irritáló volt, vagy nehéz volt, és hogy erről még tudnánk-e beszélni. Can you go on? So maybe as I saw it before, I would say that God's favor can be on a person. Like when in the scripture, God says, do as you have it on your heart, and God will give you success. Hogy vannak, tehát hogy az igében azért olvasunk ilyet, hogy személyen volt ez az Istennek az a kedvezése, hogy menj, ahogy a szíved diktálja, és akkor Isten fog neked sikert adni. And as I understood you, maybe that's some supernatural favor, which is one level ahead. But I did believe that the favor can be also on a person. But maybe what I would call it rather provision for the task or the assignment. Maybe provision is for my language understanding a clearer word than favor. That was all. Hogy eddig én úgy értettem, hogy az Isten kedvezési jó indulata ez egy emberen is lehet, és hogy lehet, hogy amit most te mondtál, azt én úgy értem, hogy az inkább az Istennek az ellátása azzal a feladattal kapcsolatban, és az Isten jó indulatát, a kedvezését, azt nem erre használnám, hogy ezt tudjuk definiálni, ezt a dolgot. Thank you for your question. I think it is probably a situation of definition. Igen, valószínűleg ilyen definíciós kérdésről van szó. The psalm that you sort of quoted az a Zsoltár, amit tulajdonképpen idéztél, actually says this. Pontosan ezt mondja. It says, delight yourself in the Lord, gyönyörködj az Úrban, and He shall give you the desires of your heart. És megadja a szívednek a kéréseit. He does not promise to just put favor on the desires of your heart. Nem ígéri meg azt csak, hogy kedvezést ad, jó indulatot ad az szíved vágyaira. The first requirement is to delight yourself in the Lord. Mert az első fele az ígérésnek az, hogy gyönyörködj az Úrban. Delighting yourself in the Lord means that you delight in His will. És ez ugye egy feltétel, és az, hogy gyönyörködsz az Úrban, ez azt jelenti, hogy gyönyörködsz az ő akaratában. And what happens is when you delight in His will becomes your will. És ez azt jelenti, hogy amikor te gyönyörködsz az Úrnak az akaratában, akkor az ő akarata válik a te akaratoddá. Those desires of His will in your heart. Tehát azok a vágyak, amiket az ő akarata generál a szívedben, God will give you all the permission and provision for. Ahhoz mindhez Isten meg fogja adni az ellátást is, és az engedélyt is. There is a teaching in the world about potential. Van egy tanítás a világban a potenciállal kapcsolatban. Human potential. Az emberi potenciállal kapcsolatban. You can do anything. Bármit megtehetsz. And it has come into the church. És ez beszivárgott a gyülekezetbe is. That suggests it makes God another genie. Ami megint Istenből egyfajta dzsint csinál. Because it's about what you want. Mert ez arról szól, hogy te mit akarsz. And somehow God is supposed to bless that. És mintha Istennek ezt meg kellene áldania. But what we're saying here de amit mi itt mondunk, is that God has a plan for your life. Hogy Istennek van egy terve az te életedre. That's greater than anything that you can imagine. Ami sokkal nagyobb, mint bármi, amit te el tudsz képzelni. So why would you choose something much less? Úgyhogy miért választanál valamit, ami sokkal kevesebb ennél? Than God's purpose. Mint Isten célja. Biblically, God only puts His favor, which is divine enabling. Bibliai módon Isten az ő jó indulatát csak arra rakja, ami az isteni képességtevés. On the purpose for your life that He gave you. Az arra az életcélra, amit ő adott a számodra. Because any other purpose, even your best thinking, mert minden más cél, még az is, ami a te legjobb gondolatodból jön ki, would be much less than God's best for you. Akkor sokkal kevesebb lesz, mint Isten a legjobbja a számodra. So I think it's a definition thing. Úgyhogy úgy gondolom, ez egy definíciós dolog. Thank you for asking. Köszönöm, hogy kérdezted. It was an awesome question. Up on the screen behind us.
Ez egy fantasztikus kérdés volt. We've had technical geniuses. Technikai zsenialitás van itt a hátunk mögött. Let's put an online question form up for us. Akik összeraktak egy online kérdőívet a számunkra. So if you go up to that website. Úgyhogy ha felmentek erre a website-ra. sli.org. Ez a sli.do. Put a hashtag in those numbers. És tegyétek be ezeket a számokat, meg a kettős keresztet. Akkor ebben a listában be tudjátok tenni a kérdéseiteket. And we'll try and get to them. És mi megpróbálunk majd erre sort keríteni. We've got a lot to cover tomorrow. Nagyon sok mindent kell holnap lefednünk. However, we started with the premise that we want to give you God's best. De mi ugye azzal kezdtük, hogy mi az Isten legjobbját akarjuk nektek átadni. So we're open to cutting a couple of the sessions out. Úgyhogy kicsit kinyitjuk a szekciókat holnap. If the questions warranted. Hogyha warranted. Hogy a kérdések jönnek még. But there are some great teaching in the stuff which will answer a lot of those questions, so I'm not going to do it too quickly. De nagyon sok válasz lesz a kérdésekre a holnapi tanításokban, úgyhogy nem akarjuk ezt túl dimenzionálni. Does that make sense? Ez érthető?